Sok szeretettel üdvözlök mindenkit podcastünk következő részében. Mai témánk AI és ami mögötte van. Kezdjük is el! Welcome to the QFD Group podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Ez volt akkor az EU. Mi a helyzet a magyar szabályozással? A magyar szabályozás azt kell, hogy mondjam, nagyon jól követi azt az utat, mint amit a GDPR kapcsán is megtanultunk, hogy van egy európai keretszabályozás, és ez az európai keretszabályozás az egyes tagállamokra is rő feladatokat. Én ebből most két fontos feladatot emelnék ki. A magyar szabályozás megtörtént az EU elvárásaival összhangban. Az elvárás az az, hogy legyen két hatóság kinevezve, kijelölve a mesterséges intelligencia kapcsán. Az egyik az úgynevezett engedélyező hatóság, a másik meg az úgynevezett felügyeleti vagy piacfelügyeleti hatóság. Ahogy a nevükben is benne van, az engedélyező hatóság az a hatóság, amelyik hivatott a mesterséges intelligencia rendszereket jóváhagyni, engedélyezni. Ez a Nemzeti Akkreditációs Hivatal a magyar jogszabály szerint, és ugye a felügyeleti hatóság, amelyik ugye elsősorban piacfelügyeleti szerepet lát el, az gyakorlatilag a mindenkori gazdasági miniszter, vagy annak megfelelő személy. Az, hogy ő maga mögé épít-e hatóságot, hát erre azt kell mondani, hogy ez igen valószínű, mert kevéssé tartom azt valószínűnek, hogy a gazdasági miniszter egy személyben piacfelügyeleti hatóságként is működne. Tehát a lényeg az, hogy a gazdasági miniszter hatókörébe van utalva, hogy ilyen piacfelügyeleti tevékenységet is végezzen. Akkor átnéztük, és akkor nagyon röviden, hogyha pár mondatban mire kell figyelni, mit kell szem előtt tartani a cégeknek? Ha rövid üzenetben kellene ezt megfogalmazni, akkor én tulajdonképpen 5 kulcs elemet emelnék ki, amire mindenképpen egy cégnek érdemes odafigyelni. Az első az a hozzáférés szabályozás. Tehát ha van egy mesterséges intelligencia rendszerem, ahhoz ki és milyen feltételekkel férhet hozzá, ez az első dolog. Ebből következik a második pont, ami meg a klasszikus adatvédelmi kérdések, tehát ezeknek a rendezése. Itt a GDPR megint egy nagyon jó kiindulási alapot jelent. Aztán a harmadik dolog, amit egy cégnek mindenképpen végig kell gondolnia, az pedig a bevezetési stratégia. Tehát, hogy hogyan viszonyul a mesterséges intelligenciához, milyen rendszereket és milyen lépések mentén és milyen stratégiai célok mentén akar bevezetni. Aztán, ha már van egy ilyen stratégia és működtetünk ilyen rendszereket, akkor jön a negyedik csapás vagy feladat, ez pedig a folyamatos megfigyelés. Tehát nekem kötelességem, hogy a mesterséges intelligencia rendszereimet a teljes életciklusukban megfigyelés alatt tartsam, és utána, ha még az 5. elemről szeretnék beszélni, ha már így filmekről beszélünk, akkor az az úgynevezett bűvös GRC, tehát a Governance, Risk and Compliance tevékenységek, tehát hogy legyen egy irányítása ezeknek a mesterséges intelligenciával kapcsolatos tevékenységeimnek, figyeljem és folyamatosan kezeljem a hozzátartozó kockázatokat, és mindemellett feleljek is meg az éppen érvényes jogszabályoknak. Azért a QFD csak az autóiparban tevékenykedik, az áll hozzánk közel, az a szívünknek kedves. Autóipari, beszállítói környezetben az AI hogy működik? Láttál-e már, hallottál-e már, hogy használnak AI-t? Hát ha röviden kell válaszolnom arra, hogy hol és hogy használnak-e, akkor az a rövid válasz úgy hangzik, hogy gyakorlatilag mindenhol. Most csak néhány ilyen tipikus használati példát hagy mondjak, ami egyébként szerintem mindenki számára ismert. Ugye van az autonóm járműveknek a témaköre, ugye önvezető képesség, ez mind mesterséges intelligencia, az valamilyen módon kötött. Akkor általában a gyártási folyamatoknak az optimalizálása, az is ma már nagyon erősen mesterséges intelligencia alapú. Akkor az úgymond prediktív, tehát bejósló karbantartás, gépállapotból következtetni arra, hogy éppen mikor kell
valamilyen beavatkozást csinálnom. Általában az ellátási láncnak a menedzselésében is részt vesz a mesterséges intelligencia, beszállító értékeléstől kezdve az áru átvételen át mindenféle ponton. És akkor van egy nagyon izgalmas terület még, ez az ügyféladatoknak az elemzése, pontozás, mérés, hogyan reagálnak a kedves ügyfelek bizonyos dolgokra. Tehát összefoglalva mindenhol használjuk. Igen, de ezekhez a használatokhoz azért kockázatok is társulnak, nem? Abszolút, és megint azok az ismerős kockázatok jönnek elő, amit már a korábbi podcast adásban is megemlítettünk, ez a bizonyos adatszivárgási téma, amikor személyes és üzleti adatok jelennek meg ott, ahol nem kellene, akkor általában itt is megjelennek a hálózati támadások, tehát a mesterséges intelligencia rendszerekkel szembeni támadások. Akkor van egy nagyon érdekes aspektusa a mesterséges intelligenciával való foglalkozásnak, ez az úgynevezett data poisoning, vagy adatmérgezés, amikor olyan adatokkal, olyan tanuló adatokkal teszik tönkre a modellt szándékosan, amelyek aztán téves következtetésekre. Várjál, miért teszik tönkre szándékosan, vagy kik teszik tönkre? Külső fél persze abban érdekelt, hogy mi ne legyünk sikeresek a mesterséges intelligencia területen, tehát ha legkisebb utat biztosítjuk erre a dologra, akkor az adatmérgezés be fog következni. És hát akkor még nem beszéltünk a nagyon egyszerű dologról, a modelldopásról, amikor ugye nagy energiák befektetésével kialakítunk egy remek kis mesterséges intelligencia modellt, és utána ezt valaki ellopja. Ugye ezzel szellemi tulajdonjogot sért, tehát azért kis hazánkban találkoztunk már ilyen esetekkel. Ha szabad megint egy filmes analógiával élnem, fantasztikus, hol tart ma már a tudomány. Igen. Jó, mit tudunk tenni? Hogyan lehet védekezni ezek ellen? Hát a védekezés több irányú lehet, és kell is, hogy legyen. Én, aki ugye mindig is különböző irányítási rendszerek kialakításával foglalkoztam, most sem mondhatok nagyon mást, mint hogy érdemes bizonyos olyan szabványoknak megfelelő irányítási rendszert bevezetni, amely választ lehet a mesterséges intelligencia. Bevezetni és működtetni, igen, ez is, és használni, ez fontos. Ugye az egyik ilyen híres neves történet, ami napjainkban egyre nagyobb hangsúlyt kap, ez a bizonyos ISO per IEC 42001-es szabvány, amely lelki világában nagyon hasonlít a 27001-re, 14001-re, 9001-re, tehát amiket megtanultunk a különböző vállalati irányítási rendszereknél. Aztán van egy másik vonulat, ez az úgymond biztonságos mesterséges intelligencia fejlesztés, ez a security by design, talán így lehetne jól összefoglalni a dolgot. Aztán szükség van arra, hogy aki használó, tehát deployer, meg az is, aki provider, tehát aki ezeket a modelleket kínálja, rendszeresen hajtson végre penetrációs teszteket. Magyarul győződjön meg arról, hogy az ő rendszere mennyire képes ellenállni külső támadásoknak. És ha ez nem elég, ez a 3 dolog, akkor még mellette megjelenik a 4. dolog, amit mindenki szerintem már kapásból mond, ez a folyamatos megfigyelés és mérés. Ez is hozzátartozik ez a történethez. Továbbra is az autóiparban milyen kockázatok kezelésére kell felkészülnie egy cégnek? Mesterséges intelligencia kapcsán gyakorlatilag címszavakat tudok mondani. Fejlesztéssel kapcsolatos kockázatok, ugye az etika. A fejlesztés alatt itt most autóipari termékfejlesztés? Nem, mesterséges intelligencia modell, ami persze beépül az autóipari termékbe, tehát igazad van, igazából a termékbe is beépül ez a mesterséges intelligencia modell, tehát javítanom kell saját magamat ebben a tekintetben. Itt ugye etikai aspektusai vannak a dolognak, kontextus, ugye a környezet, milyen képességek, milyen kompetenciák szükségeltetnek hozzá. Aztán maguk az adatok, itt ugye az adatok kapcsán mindig fölmerül az, hogy milyen adatminőséggel operálunk, a beszállítói láncunk milyen adatokat képes számunkra szolgáltatni,
illetve hogy mennyire pontos vagy pontatlan az a modell, amivel operálunk. Aztán az üzemeltetés kapcsán egy tipikus probléma az, hogy túlzott hatásköröket, vagy hatóköröket, vagy jogköröket adunk bizonyos üzemeltetői kezekbe, netán magának a mesterséges intelligenciának, ugye ez is egy komoly kockázat, hogy elengedjük a kezét, és akkor rábízunk olyan döntéseket, amelyeket nekünk emberként kéne meghozni, és nem beszéltem még akkor a függőségi tünetekről, ami már ma is felfedezhető az egyének magatartásában is, hogy mióta ennyire jók már ezek a mesterséges intelligencia rendszerek, nem akarunk tanulni, mert hogy minek. Tehát akkor azonnal azt húzzuk elő. Igen, így van. És ez persze nem csak autóiparra jellemző, hogy félreértés ne esik, és ne az autóipar szereplőit sértegessük ezzel, hanem ez minden iparágra, sőt művészeti ágakra is igaz, hogy ez egy probléma. Lehet, hogy ezzel a kérdéssel kellett volna Isten igazából kezdenem, hogy egyáltalán, hogy miért is van szükség oktatásra, az AI oktatásra az autóiparban. Nagyon jó a kérdés, és viszonylag egyszerűen megválaszolható, ez pedig arra az egyszerű okra vezethető vissza, hogy ugye mesterséges intelligenciát nyakrafőre használunk, jellemzően szigetszerűen, és az emberek nincsenek tisztában ennek a kockázataival, tehát biztos, hogy valamilyen módon föl kell hívnunk a kollégáink figyelmét arra, hogy hoppá, vigyázz, mesterséges intelligencia, ehhez is köthető kockázatok, és ezzel is kell valamit kezdeni. Ráadásul nagyon nehéz olyan csoportokat mondanom egy klasszikus autóipari cégnél, akit ne érintenének ezek a dolgok. Tehát erre szüksége van a mérnököknek, a termelési szakembereknek, az irodai munkatársaknak, hiszen mindenki kísérletezik, hatékonyságot próbál javítani, problémát akar megoldani, vagy egyszerűen csak egy jelentést akar a főnöknek írni, és kifutotta az időből, és akkor adjuk oda a mesterséges intelligenciának, és az majd... El sem tudok képzelni. Én sose csináltam ilyet, és sose csináltam ilyet. Igen, világos. Azt hiszem senki a környezetemben. És egyébként, hogyha probléma van, akkor az hol jelentkezik, hogyha... Elsősorban átláthatósági problémáról beszélünk, mert ugye az AI használat nagyon sok esetben szigetszerű, nem is feltétlenül tudjuk, hogy a kollégánk éppen ezt használja. Nincsen egységes értelmezés nagyon sok esetben a jogszabályok kapcsán, tehát mit lehet, mit nem lehet, hogyan használjuk, és ebben a pillanatban pedig megjelenik az a probléma is, hogyha nekem kifelé igazolnom kell, hogy én a mesterséges intelligenciát jogszerűen és helyesen használom, akkor hogyan fog erre bizonyíték keletkezni, és hát bizony akár egy belső, de akár egy külső auditon gondjaim lehetnek abból a szempontból, hogy nem fogom tudni megvédeni magam megfelelő háttértudás nélkül. Ez ugyanaz a történet, mint amikor ugye közösen számos TISAX bevezetésen vagyunk túl, és egy auditon rémisztően kínos, amikor ha azt mondja az auditor, hogy TISAX, és erre az auditált azt mondja, hogy az egészségedre, vagy valami hasonló, tehát kell rendelkezni egy olyan alapvető műveltséggel vagy tudással, ami egyébként túlmutat az autóipari kereteken, de nyilván egy audit szituációban sem baj, ha ezzel tisztában vagyunk. Meghalva az idők kérését vagy szavát, akkor erre is próbálunk rákészülni. Ugye kétféle képzéssel is készülünk. Kétszintű képzést alakítottunk ki. Az első 2 napos modul az jellemzően arról szól, hogy a mesterséges intelligencia kapcsán milyen üzleti működési követelmények jelennek meg a vállalati környezetben, kvázi milyen tennivalónk van ezzel kapcsolatban. Aki netán túléli ezt az első 2 napos kurzust, annak van értelme, hogy a másik 2 napba is belefogjon, az pedig már egy klasszikus belső auditor képzés, de a klasszikustól annyiban talán eltér, hogy ez az ISO IEC 42001-es szabványhoz kötődik, tehát magyarul, ha bevezetünk egy mesterséges intelligencia irányítási rendszert a cégünknél, akkor ezt a rendszert milyen
ismeretek és milyen képességek birtokában tudja egy belső auditor auditálni. Erről szól a második 2 nap. Tehát ezek egymásra épülő képzések, de nyilván senkit nem kötelezünk arra, hogy végigmenjen ezen a 2 lépcsős folyamaton, akár a másodikkal is kezdheti. Kezdheti a másodikkal is. Így van. Én a magam rendszerező logikája miatt inkább javasolnám, hogy mindenki építkezzen az általunk kínált úton, de nagy szabadságban élünk, tehát a QFD mindig is ehhez a kérdéshez úgy állt hozzá, hogy a kedves ügyfeleink döntik el, hogy mit és milyen sorrendben szeretnének. Mi ugye mindig erős ajánlásokkal szoktunk érni, hogy mi a jó sorrend, de ettől el akarnak térni, ám legyen. És akkor itt szeretném megjegyezni és ráhegedülni erre a mondatra, hogy egyébként nekünk is van egy AI alapú auditot segítő szoftverünk, a Quality AI, úgyhogy ha bárkinek ezzel kapcsolatban kérdése, kérése lenne, forduljon hozzánk bizalommal, nagyon szívesen megmutatjuk és bevezetjük annak a rejtelmeibe is. Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél hozzánk, remélem, hogy mindenkinek hasznos volt. Őszintén remélem, hogy tényleg akik ezt a podcastot végighallgatják, azok valamit haza tudnak ebből a dologból vinni. Én bízom benne, hogy minél több kollégával fogunk találkozni képzéseken, illetve ilyen mesterséges intelligencia irányítási rendszer bevezetési projektekben, mert nyilvánvalóan mi erre is készülünk, hogy ezzel támogassuk partnereinket. Nagyon szépen köszönöm, és akkor nektek, önöknek is köszönjük, hogy velünk tartottatok. QFD Group. Your competence is our mission. Follow for more.